régi maja hagyomány úgy tartja, ha 8000 dob szól egyszerre, akkor gyógyul a föld. Jótékony hatásúnak gondolták az együttdobolást a sámánok is. Ezt az ősi szokást elevenítették föl Andor naptáján a földgyógyító dobünnepen, a nyári napfordulóhoz eső legközelebbi hétvégén. Egyszerre dobolni az esti szertűznél kell, de sokan már napközben is hangoltak. Én egy ilyen dobünnepen kezdtem el a dobokkal foglalkozni, mert nagyon megtetszett a hangja. Innen indultam, és akkor szereztem dobot, utána kerestem társaságot, ahol lehet dobolni. Fém és természetes dobok, még sámán dob is, mindegy csak szóljon. A szervezők vallják, hogy vissza kell adni azt az energiát a földnek, amit tőle kapunk. Összegyűlnek minél több helyen, ha lehet, egy időben, így a nyári napforduló környékén, és akkor a minél több dobos próbálnak a szertűz köré összegyújtani számos helyen, és ezzel megpróbálják a földnek ugyanúgy az energiát visszaadni, amit mi kapunk a földtől, pozitív földkisugárzás, gyógyítást, az ugyanúgy vissza is adni a földnek. A dobünnepet már 6. éve rendezik meg Eger környékén. Andor naptája először volt házigazda. Az önkormányzat támogatta a rendezvényt. Az önkormányzat képviselőtestülete márciusban döntött az önszerveződő közösségek támogatásáról. A Kurul az egy Andor naptáján bejegyzett egyesület. Azt gondoltuk, ez egy támogatandó rendezvény, nagyon sok embert fog vonzani. Reméljük, hogy a helybeliek is meg fogják szeretni, éppen ezért bizonyos támogatást is megszavaztunk az egyesület számára. A szombat volt a megszentelt nap, napközben katonai hagyományőrzők, íjászok mutatták be, mit tudnak. Emellett volt névadó szertartás, játékos történelmi vetélkedő. Előadások hangzottak el többek között a nyári napfordulóról, Aba Sámuelről. Az egész nap ráhangolódás volt az esti szertűzgyújtásra és a földgyógyító dobolásra.